gyerje többes száma. A kiskunhalasi panoráma toronyban lévő, a várossal kapcsolatos interaktív játékokat próbálják ki ezek az általános iskolás gyerekek. A fiatalok egy tábor keretében látogattak el a nevezetességhez. A mai napon egy nagyon lelkes tábort fogadtunk, a Szent József Katolikus Általános Iskolát látjuk vendégül. 22 lelkes táborozóval vagyunk, akik nagyon lelkesen a nyári tábornak az egyik programaként a panoráma tornyot választották. Tulajdonképpen ez egy interaktív játszótér, hiszen az mellett, hogy megnézhetik a csodálatos kilátást, számtalan interaktív játékkal, óriás puzzle-le, különböző feladatokkal, sőt még kunruhákba bebújás lehetőségével is várjuk őket. Nagyon ügyesen vagyunk, bátran, szellősen, nem kell egymásnak. A diákok pedagógusaik vezetésével tették meg a lépcsőfokokat, hogy aztán a magasba érve rácsodálkozhassanak Kiskunhalas szépségeire. Ott látható a kórházunk. Itt, ez melyik templom, ami itt a közelünkben van? Remélem, anya lát. Nem, ez a református templom, bizony, az úgynevezett fehér templom. A rögtönzött bemutató után a távcsöveket is kipróbálhatták a fiatalok, akik sok-sok élménnyel gazdagodtak a tematikus nap során. Én nem féltem, mindenfélét láttam. Embereket, házakat, tetőket, napelemeket, fákat, bokrokat, sok dolgot. Mi az, ami leginkább tetszik innen föntről nézve a városban? Templom. A leglátványosabb az nekem is a templom, a katolikus templom. A pedagógusok úgy látják, nagyon hasznosak a fiatalok szempontjából az ilyen kis túrák. Mint megtudtuk, a torony meglátogatása előtt a tájházban is eltöltöttek néhány kellemes órát a gyerekekkel. A Szent József Katolikus Általános Iskolában rendhagyó módon minden évben megrendezésre kerül ez a kétszer egyhetes napközis tábor, és a mai napon Anita nénivel mi érkeztünk a gyerekekkel, abból a célból, hogy Halas minél alaposabban megismerjék a gyerekek, minél több mindent megtudjanak róla, és a mai választás az a tájházra, illetve a városháza tornyára esett. A bátrak feljöttek, leküzdötték a tériszonyukat, sokkal több mindent megjegyeznek. Vannak már olyan gyerekek, akik rendszeresen részt vesznek ezeken a túrákon, és tavalyról is emlékeznek sok-sok dologra, és ezt ma is kamatoztatták a tájházba. Egyre többen fedezik fel a panorámatoron nyújtotta érdekességeket, a vakáció pedig remek lehetőségeket nyújt a családoknak az ilyen kikapcsolódásokhoz. Szerencsére azt mondhatom, hogy nagyon népszerű. Ez az idei nyár, úgy érzem, hogy a panoráma torony nyara lesz, és mindenkit arra buzdítanék, hogy aki még nem járt itt, és a bakancs listáján szerepel ez a torony, ne hagyja ki ezt az élményt.